Sziasztok! Ebben a videóban miso ráment fogok csinálni. Úgy döntöttem, hogy a miso rámen van annyira különleges és esetleg érdekes étel is, hogy dedikálok neki egy külön videót. Annak ellenére, hogy a rámen egy leves, ez egy főételnek számít, annyira tartalmas leves, hogy bőven jól lakik vele egy férfi ember is. A mennyiség, amit készíteni fogok, az 2 főre lesz, de általában max a húsból vagy az alaplévből szokott maradni egy nagyon kevés a következő napra. Mielőtt belemegyünk abba, hogy akkor el is kezdem készíteni, úgy gondoltam, hogy szerintem fontos ennél az ételnél, hogy egy kicsit beszéljünk az alapanyagokról, illetve a fázisokról, folyamatokról így az elején. Úgyhogy ha valakit ez nem annyira érdekel, akkor nyugodtan tekerjen oda bele, ahol már a főzés van. Mindig idősávozom a videóimat, így egy kicsit könnyebben tudjátok megkeresni azt a részt a videóban, ami titeket jobban érdekel. A rámenről azt kell tudni, hogy 100 féleképpen el lehet készíteni. Ez, amit ma nektek mutatok, én ezt már így az évek folyamán kialakítottam, magunkhoz igazítottam, de ha nézel receptet akár online, vagy elmész egy étterembe ráment enni, mindegyik étterem másképp csinálja. Hisz tényleg változó az, hogy mi az alaplé, milyen feltétek vannak rajta, milyen húst használnak, az hogyan van elkészítve, tehát tényleg nagyon sokféle kombinációja létezik. Amit mi itthon mindig készítünk, az a miso rámen. Azért is gondoltam, hogy megmutatom nektek ezt a verziót, hogy mi hogyan készítjük, mert minden alapanyagot itthon be lehet szerezni, már szinte tényleg nagyobb élelmiszerláncok is, tehát nem csak ázsiai boltok, mind árulják ezeket a termékeket. Talán lesz itt egy, amit inkább Ázsia boltokban lehet csak megvenni, de arra majd kitérek külön. Amit még mindenképpen szerettem volna mondani, hogy amikor én belekezdtem abba, hogy ilyen ázsiai, japán ételeket készítsek magunknak itthon, a Just One Cookbook receptjeit vettem alapul, és akkor utána azokat változtattam meg egy kicsit a mi ízvilágunkhoz. Úgyhogy annak az oldalát mindenképpen a leírásban megtaláljátok, meg a YouTube csatornát is, annyi, hogy angolul van, de szerintem azoknak, akik nagyon szeretik ezt az ázsiai és főleg a japán ízvilágot, nagy segítség tud lenni a főzésben. Tehát akkor beszéljünk egy kicsit az alapanyagokról, és hogy milyen fázisokban fogjuk ezt elkészíteni, hisz ezt a rámen levest is, amit mi csinálunk, minimum 2 óra, mire elkészül, és leginkább amiatt, hogy milyen húst használunk hozzá, és azt hogyan készítjük el. Az egyik fő alapanyag, és azért van fóliában, mert tegnap este kivettem a fagyasztóból, az a hasalja. Ez most kicsit kevesebb, mint fél kiló hasalja, és mindenképpen fontos kihangsúlyoznom, hogy nem füstölt, tehát nem szalonna, hanem az egyszerű hasalja, ami még nincsen sehogyan se kezelve. És emiatt a hús miatt tart minimum 2 órát, mire elkészül ez az étel, mert ezt majd egy alaplében fogjuk főzni 2 órán keresztül, fél óránként meg kell forgatni, és ezért egy kicsit időigényesebb. Természetesen, hogyha te nem szeretnéd ezt a levest hússal enni, mert úgy is lehet, akkor ezt a lépést teljesen ki lehet hagyni az egészből, és csak az alaplére és a feltétekre koncentrálni. Ami ehhez az alapléhez fog kelleni, az szójaszósz, gyömbér, újhagyma, egy kis cukor, és amit talán kicsit nehezebben beszerezhető alapanyag, és megmondom őszintén, nem néztem annak utána, hogy ezt mivel lehetne esetleg helyettesíteni, hogyha nem találtok. Ha találtam valamit, akkor azt vagy ide kiírom, vagy a leírásban megtaláljátok. Az a sake, vagyis a rizsbor. Ez nem csak a húsos alapléhez fog kelleni, de majd a miszós leves részhez is. És ezzel a lépéssel fogjuk természetesen kezdeni az egész főzési folyamatot, és amikor félúton jár a hús, akkor állunk neki a miszós alaplének. Ehhez a miszós alapléhez kicsit több mindenre van szükség. Egyrészt fog kelleni fokhagyma, egy fél fej vöröshagyma, szezámmag, szezámolaj, gochujang, vagyis ez a vörösbab chili paszta. Az egyik legfontosabb alapanyag a miso paszta. Miso pasztát általában ebben a világos vagy a sötétebb formában lehet itthon venni. Tényleg 2-3 verziót szoktam látni. Mi mindig ezt a világosabb verziót vesszük, mert ennek van egy kellemesebb íze. A fekete, vagy hát a sötétebb miso pasztának sokkal markánsabb, intenzívebb íze van. Tehát, hogyha abból csinálnál miso levest, akkor én fele annyi miso pasztát raknék bele, mint amennyit ebből fogunk rakni. Kerül bele ugyanúgy gyömbér, tehát ez a nagy fej gyömbér, majd lemérem nektek, ennek az egyik felét a húshoz rakjuk, a másik felét meg a
miszólevesbe. És amit elfelejtettem, az az, hogy megy majd bele 1 liter alaplé, ez lehet húsleves és lehet zöldségleves is. Most már nagyon régóta a bióban veszem ezeket a zöldségleves kockákat, mert ebben van a legkevesebb ilyen tartósítószer. És akkor ezeket az alapanyagokat fogjuk 1 órán keresztül összefőzni. Nem kell attól félni, hogyha esetleg a hagymát vagy a fokhagymát nem vágtad elég apróra. Mindegy, hogy most mennyire apró vagy akár átnyomod. A végén úgy is le fogjuk szűrni ezt a levet, hogy ne legyenek benne ezek a darabkák, a gyömbér, a fokhagyma vagy a sima hagyma. És akkor beszéljünk a feltétekről, illetve a tésztáról. Az a nagy szerencse szerintem, hogy tényleg, mint az előbb is mondtam, nagyon sok szupermarketben, és itt már a Lidl, Aldiról is beszélek, nem csak nem tudom, egy Tesco vagy Spár, különbözőféle tésztákat lehet már venni, és itt az ázsiai tésztákról beszélek, nem a spagetti vagy a penne. Különböző féléket lehet vásárolni, Lidlben szoktak lenni ázsiai hetek vagy japán hetek, és akkor lehet venni rámen tésztát kifejezetten, de az ilyenfajta kicsit hullámos, vagy nem is tudom, hogy mondjam, tésztát meg már bárhol tudsz venni, amelyik neked szimpatikusabb, azt lehet kifőzni hozzá. A rámenhez nem nagyon főznék ki szobatésztát, vagy udontésztát, mert ez szerintem nem annyira passzol ehhez az ételhez. Amit mi a mai napon használunk feltétet, de mondom, többféle lehetséges, többféle verzió. Az egyik az, hogy ki fogok főzni 2 tojást, és egy kicsit inkább lágyabb tojást fogok kifőzni, mert hogy attól szép, hogyha félbevágjuk, és egy picit még folyik a belseje. Természetesen főtt tojást is rakhatsz rá, ugyanúgy finom lesz, de látványra meg szerintem ez a tojásnak a belseje, tehát a sárgája ad egy krémes ízt a leveshez. Fogok felvágni hozzá norilapot, ennek az újhagymának a fehér részét a húshoz rakom, és a zöld részét meg felaprítom, vagy hát kisebb karikákra vágom, és azt tesszük a tetejére. És természetesen, amikor készen van a hús, azért is jó, hogyha minél előbb elkezded ezt a húst készíteni, mert miután kiveszed ebből az alapléből, azért jó, hogyha egy fél órát tud pihenni, mert utána csak könnyebb szelni. Tehát ezekből áll ez a leves, tehát mondom, kezdjük a hússal, hogy elkészítjük, 1 órára rá megcsináljuk az alaplét, és akkor amíg az alaplé rotyog, addig kifőzzük a tojást is, felaprítjuk a norilapot, meg az újhagymát. Úgyhogy nem a legegyszerűbb ezt a levest elkészíteni, de ettől függetlenül remélem, hogy felkeltette az érdeklődéseteket, és esetleg egyszer majd megcsináljátok, vagy csak kedvet kaptatok ahhoz, hogy egy étterembe elmenjetek, ahol ilyet lehet enni, és megkóstoljátok. Ugye egy jó kis hosszú bevezető után lássunk is neki, és készítsük el ezt a finom levest. A húst 2 evőkanál szezámolajon lepirítjuk, mindegyik oldalát 1-2 percig tényleg, nem kell túl sokáig, igazából csak azért, hogy egy pici kis ropogósabb külsőt kapjon. És ezt most ebben a lábosban csinálom, de innen majd ki fogom venni, és egy kisebbbe átrakni, és ebben a lábosban meg folytatjuk majd a miszólevest. Elég tényleg csak egy akkora kis lábosba belerakni, amibe belefér, hisz az a lényeg, hogy ez a lé azért félig meddig lepje el, és ebben fogjuk majd akkor forgatni fél óránként, úgyhogy most felöntöm ezzel az alaplével. És most nem tudom, hogy az elején mondtam-e vagy sem, de természetesen a pontos arányokat a leírásban megtalálhatjátok majd. Megy rá akkor, és most nincsen felkapcsolva a főzőlap, tehát így hidegen öntöm rá, és majd együtt fog felmelegedni, szóval megy rá 1 deci szójaszósz, 1 deci szake, 2 deci víz, 1 evőkanál cukor, és belerakjuk, amit felvágtunk, újhagymát, illetve a gyömbért. Amint látjátok, a gyömbért csak így ilyen kis karikára vágtam, még a héját is rajta hagytam. Ez itt 25 g gyömbér, ez meg a 4 újhagymának a fehér része. És ezt csak így beledobáljuk, és felkapcsoljuk.
Először mindenképpen szeretnénk azt, hogy forjon fel, és csak utána kapcsolom vissza a felére, tehát én nekem a 9-es a maximum, és akkor egy ilyen 4-es, 5-ösre visszaveszem. Onnantól kezdve fél óránként egy kicsit megforgatom, mert mint látjátok, a fele kint van, tehát kell, hogy ugye ez a része is finom ízes legyen, úgyhogy ezért ezt fél óránként megforgatjuk. Na és akkor, amint látjátok, elkezdett forni az alaplé, úgyhogy most ezt vissza is veszem, és le fogom fedni valamivel, hogy a hő az bent maradjon. Félúton jár a hús, úgyhogy neki is állok a miszóleves összeállításához. Mindent szépen felaprítottam, amíg itt eltelt egy óra. Ez 3-4 gerezt fokhagyma, ez az a félfej vöröshagyma, a maradék gyömbér, és amit látjátok, tényleg ezeket ilyen kicsi kis kockákra vágtam, nem kell túl apróra, mert úgyis leszűrjük, és ide van készítve minden más is, amit most összeállítunk. A húsleves alaplé az, ami a legvégén kerül bele, előtte ezeket mind szépen egy kicsit lesütöm, hogy minél jobban kijöjjön az aromája, és csak utána öntöm fel az alaplével. És akkor miután úgy látom, hogy már teljesen feloldódott ez a paszta, akkor ezt is egy kicsit visszaveszem, hát ezt is kb. Egy ilyen 4-es, 5-ösre, és egy órát hagyom, hogy így följön, amíg igazából a csasú el nem készül. Elkészült a hús, és elkészült a miszóleves is, azt már félre is tettem, mert ezt a húsdarabot, nézzétek milyen szép színe lett, ezt a húsdarabot félreteszem, és amíg elkészítem a tésztát és a tojást, addig ez egy kicsit tud itt hűlni, mert hogyha majd kihűl, vagy annál könnyebb lesz majd szelni viszonylag vékony szeletekre, de most, hogyha egy picit vastagabbra sikerül, az se baj, hisz nagyon finom puha lett a hús, úgyhogy könnyen lehet majd fogyasztani. Na most már lassan a végéhez érünk, ugyanis elkészült a tojás is, megpucoltam, viszont még nem vágtam félbe, és a tésztát azt tényleg csak akkor kezdjétek el kifőzni, hogyha minden készen áll ahhoz, hogy össze lehessen állítani a levest, hisz amint összeállítottátok a levest, érdemes is megenni, hogy ne álljon benne túl sokáig a tészta, mert akkor nagyon puha lesz. Úgyhogy most már a víz is eléggé felforrt, belerakok 2 ilyen kis csomaggal, és akkor összeállítjuk a levest. Mindjárt elkészül a tészta is, csak gondoltam megmutatom, hogy itt van a feldarabolt norilap, illetve a zöld része az újhagymának. Ez a 4 darab újhagymának a zöld része. Most mindet felvágtam, meglátom, hogy mennyit rakok rá majd. Amit esetleg nem használok el, azt meg simán lehet akár később majd, nem tudom, rántottába belerakni valamelyik este. És akkor itt van a 2 tojás, ezt majd csak is akkor vágom félbe, amikor már rakom össze a levest, illetve vágtam fel 3-3 szeletet már a húsból, hogy csak rá kelljen tenni a tetejére. Ide készítettem a miszólevest is, meg a macskát is, és mindjárt készen van a tészta, és akkor összeállítjuk.
lehet, hogy nem egy rövid folyamat, de az ízélmény az mindenképpen megéri. Remélem, hogy esetleg kedvet kaptatok, hogy elkészítsétek, vagy hogy valahol megkóstoljátok. Mi nagyon szeretjük ezt a finom és laktató levest, főleg így, amíg még hűvösebb időszakok vannak, azért nyáron én is ritkábban készítem el. Ez lett volna akkor mára, ez a miso ramen. Hogyha szeretnétek, hogy legyenek még ilyen csak receptes videók, ahol egy ételt mutatok be, amit én úgy szeretek készíteni, vagy láttátok már valahol, hogy készítettem, de nincsen róla külön videó, ezért nehezebb megtalálni, akkor mindenképpen írjátok meg kommentben. Én addig is köszönöm, hogy végignéztétek, és találkozunk a következőben. Sziasztok!